És az a helyzet, hogy Dresdát még égni láttam 45-ben, amikor Cefetül megbombázták az amerikaiak, és mellette mentünk el kerékpárral, és láttuk égni, mint ahogy Karlsbadon jöttünk át, lemaradva az iskolától 3-an, mert rossz volt a kerékpárunk, és az állomás környéke még égett, és beértünk a városba, ahol már csend volt, nyugalom volt, parkok voltak, minden. És hát egy útelágazáshoz érkeztünk, és hát ugye katonaiskolába jártunk, úgyhogy a nyelvezetünk is olyan volt, úgyhogy elkezdtünk jöveni, csába van ezzel igazító, erre női hang, erre fiúk, erre mentek a többiek, magyar egyetemista lányok, szégyeltük magunkat, gondolom. Hát Berlin alól jöttünk, Dessau-Roszlóból, Dessauba voltunk, nem, Roszlóba volt a kiképzésünk, ott még az amerikaiak csúful lebombázták Dessaut, úgyhogy előbb a romboló bombákkal és utána gyújtó bombákkal égett az egész, és szétbombázták a hidat is. Úgyhogy ott pontonhidat építettünk a két város között, de az egyik végén volt a Messerschmitt repülőgépgyár, amire mindig vártuk, hogy kap egy megszórást, és mellette voltunk a hídban, szolgálatban, a pontonhídon, mert ott állt össze a bombázó alakulat Berlin bombázására fölöttünk. Ott álltak össze tömbbe a szőnyeg, és ereszkedett rá. Hány repülő az? Tessék? Hány repülő az? Hát az volt egy olyan 60-100 körül, szóval sok. Ja. Nem tudtuk megszámolni. Ja. De és minket 15 éves srácokat tettek be a hidalba, hogyha szétbombázzák a hidat, akkor legyen, aki partra viszi a pontonokat és a tagokat, és a német utászok pedig nem segítettek a saját menekülő népüknek a parton felmenni gyerekekkel, gyerekkocsikkal, mert ők katonák. Mi tologattuk őket és segítettük fel. És most már az évfolyamból 2-en vagyunk, de a másik gerincsérülés miatt járóképtelen. Az iskolánknak volt a 5 katonaiskolának a 65 éves alapításának az évfolyamával a találkozója, és egyedül voltam a mi iskolánkból, képzeld el. Rohadt egyetlen. Aztán lemaradtunk 3-an, és már nem tudtuk utolérni az iskolát, úgyhogy tovább kellett mennünk keletnek, hogy lemenjünk. Tudtuk azt, hogy az iskolának a célpontja Linz lenne a Dunapartján. És az osztrák-cseh határon, fönt a gerincen láttuk már Linzet, és indultunk volna lefelé, amikor félúton a következő
falunál láttuk átporzani az amerikai tankokat nagy porfelhővel. Úgyhogy megint elindultunk keletnek, hogy ezt az éget megkerüljük. Ja. Hát aztán találkoztunk egy magyar alakulattal, azt mondta az öreg ezredes annak a parancsnoka, fiúk, ne menjetek tovább, következő településen már a szovjetek vannak. Úgyhogy ott maradtunk velük. Ott segítettünk nekik a szovjetek elől menekülő németeknek a lefegyverzésébe és leszerelésébe. És hát az a helyzet, hogy ott én szereztem magamnak egy 750-es BMW-t, ez egy isteni jármű volt. De ahogy az a ikerhengeres volt, ahogy az alapjáratban járt, élvezetett volt. Aztán azzal a társasággal elindultunk hazafelé. Hát az a helyzet, hogy az egyik szálláson már szovjet zónában azt az információt kaptuk, hogy a következő város mellett van egy tábor, ahol mindenkit beterelnek a szovjetek. Ezért az ezredes azt kérdezte, hogy fiú kivállalkozik, hogy visszamenjen a mögöttünk jövő magyar alakulatnak, ahol családok voltak, hogy ne erre jöjjenek, hanem menjenek le Duna mellé Kremsznek, mert onnan haza tudnak jutni a vizen. Ja. Uszájukon, minden. Persze, kivállalkozott volna rá. Elindultam. Aztán egy ilyen völgyfenéken ott láttam, hogy van egy szovjet őrs, de nincsenek kint, csak ott bóklásznak. Úgyhogy motor nélkül, üres járatban legurultam, és amikor odaértem, akkor adtam gázt, és megléptem. Lőttek utána, mindegy, elértem a következő transportot, elindultak lefelé, aztán később tudom, hogy azok hazajutottak. Mondja az ottani parancsnok, hogy maradjak velük, és nem lehet, mert ha én nem megyek vissza, akkor a következőt küldi. És Nem vagy biztos. hazaérne, vagy ide tud érni, vagy nem. Ja. Vagy ezt annyi esze, hogy így jöjjön át a szörnyűsön, vagy nem. Hát elkaptak, elszedték a motoromat. Még annyit tudtam csinálni, hogy egy kis homokot szúrtam az olajból, nem sokáig ment az a motor. De volt nálam, hát német papírigazolás az őriziskoláról, de hát a német papírt nem fogadták el, de hál' Istennek apám MÁV-nál dolgozott, és mint ilyen családtagnak piros családtag igazolványa volt, és abban arckép is volt, civil arckép. Ott erőszakoskodtak velem, mondom, itt az igazolvány, magyar kommunista vagyok. Kommunist, menjen! És a vasúti igazolvánnyal tovább tudtam menni, de aztán elértünk abba Cvetlbe, ott aztán kinyílt a nagykapu, és betereltek minket szolgáltáborban. Igen, Hogy nézett ki egy ilyen tábor, vagy hogyan? A dupla drótkerítés, kint őrség, stb. Ott volt az, hogy kint egy ilyen géppisztolyos őr
matatott egy ekkora vekkerórát, és nem ment neki. Nem ment neki. Javítsuk meg, beadta. Hát fölhúztuk, mert nem volt fölhúzva. Beállítottuk egy pár perccel későbbre a vekkert. És visszaadtuk. És látta, hogy megy. Hallotta, hogy megy. Nagyon boldog volt. Következő pillanatban megszólalt a vekker. Eldobta. Ki a gitárt, és szétlőki. A vagyonát. Ja. Aztán az a helyzet, hogy 3 fiatal katona volt, ilyen újonc, tehát egészen fiatal, meg 3-an voltunk katonaiskolások, és mi 6-an egy blokkot képeztünk, akik segítettük egymást, és én voltam, aki nem dohányoztam, egyedül. Én vittem be egy fél zsák vágott dohányt, meg egy nagy ilyen hűtőedényt tele lesütött hússal, azt tettük kiegészítőnek, mert a dohány az egy ebéd, egy cigarettára való dohány volt. Egy napi kenyéradag 3 cigaretta, érted? Úgyhogy ebből mi 6-an ott jól éltünk. Amíg aztán össze nem állították a transportot, hogy gyalog megyünk haza. Elmentünk egy 40 kilométerre, úgy egy 10 000-ünket, talán 15-20 fegyveres kísért összesen. Azok sem 10 000 ember. Azok sem jöttek mellettünk, messze kint. Yeah. Érted? Hogyha kilép valaki a menetből, azt lelövik. Kapásból. Beértünk egy olyan táborba, amit a németek annak idején francia hadifogolyok részére építettek, de az olyan volt, hogy nagyon szigorú kerítés, a főutcák kivilágítva, és minden főutca végén őrtoronygéppuskával. És ha mozgott valami a főutcán, valaki kimerészkedett, akkor már géppuska lőtt is rá. És a barakokban töménytelen poloska volt. És onnan már berácsozott, lelakatolt vagonokba indultunk el haza. Pozsonyban még gondoltuk, hogy hazajövünk. Aztán, hogy nem nyíltak ki az ajtók Rákos rendezőnél, akkor már gyanítottuk, hogy valami szar van a palacsintában. Aztán Szolnoknál már a szondák nem, hol az egyik felét vittek el a szervénynek vízért, úgyhogy össze kellett a kulacsokat szedni egy főnek a vagonba, és megtölteni a vagon részéről. A szomszéd a vagonba pedig kimaradt, és ez július végén volt, nem lehetett hozzáérni a vagon oldalához. Megőrült egy pacák. Szabályos. De hát ezek olyan primitív katonák voltak az őrzők, úgyhogy amikor őrjöngött, lerángatták a vagonból, és egy ott menő ingben egy vasutast belöktek, hogy megmaradjál, meglegyen a létszám.
Így mentünk tovább. Már Debrecennél már nem is reménykedtünk. Aztán a Nagykárolynál ott volt az, hogy az egyik tiszti vagonnak az alját megbontották, és megállt a jelzőnél a vonat, leszálltak a zőrök a vagonok mellett, és észrevették, hogy a vagon aljából van megbontva, megszökött valaki. Erre kinyitották a vagonajtót, de ott tiltakozó tisztek hivatkozva a Bécsre, vagy a Vöröskeresztre, minden, egyet lerántottak ott a vagon mellett. Lelőtték, mozdonyvezető ezt látta, tilos jelzés ide, tilos jelzés oda, elindította a vonatot, úgyhogy a többiek megúszták. Így Ezek szovjet őrök? persze. Így jutottunk Aknaszlatinára. Egész odáig kegyetlenül sós kaját kaptunk, és nem kaptunk vizet hozzá. Aknaszlatinán a kerítéstől pár száz méterre volt a sóbánya, és ott meg sótalan volt az ég. Jaj, hagyjad szegényt, hadd pihenjen már egy kicsit. Mesélek.